Hol az ördögben van már ez az átkozott Jeff is? Nem tudom. Remélem nem kapták el. Bocs fiúk a késésért, de tudjátok ti mennyi őr van Fort Legoledóban? Jelenleg viszont mindenki alszik. Most kell lecsapnunk. Az erődöt 4 oldalról fal veszi körül. Az első bejáratot 2 őrtorony, a hátsót 1 torony védi. A 2 oldali fal a legsebezhetőbb, főleg a jobb, mert ott egy sziklába van beleépítve a fal. Ha azt a sziklát felrobbantjuk, egyenes az utunk az erődbe. Hát ez nem sikerült. Na de próbáljuk meg így. Vége a játéknak. Add meg magad. A játék inkább számotokra ért véget, fiúk.